Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mi van vele, mit lehet tudni az ő jelenlegi helyzetéről, hogy van ő, min gondolkodik, és gondolkodik-e rólatok, mit érez veletek kapcsolatban. Szóval a szokásos. Úgyhogy lássunk is hozzá, nézzük meg, hogy mi újság ezzel a szeretett személlyel, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi állapotáról. Mi van ő vele most? Mi van ő vele? Úgy látom, hogy egy találkozáson gondolkodik, méghozzá egy olyan találkozáson, ami amire nagyon vágyik, viszont ahhoz neki hátra kellene hagyni olyan gondolkodást, olyan gondolati mintákat, amelyek őt hátráltatják, vagy amelyekről most már le kellene szokni. Például nem tudom, akármilyen veletek kapcsolatos, vagy mással kapcsolatos berögződései, hogy csak így lehet találkozni, meg csak ott lehet találkozni, meg szóval egy ilyen benne meglévő minták alapján meglévő elvárásokat kellene neki tulajdonképpen átalakítani, és vagy pedig annak attól való félelmet kellene magában hátrahagyni, hogy ez a kapcsolat halálra van ítélve, és nem lesz ebből semmi. Megnézzük, hogy mit jelent itt a várakozás, a látogatás. A várakozást, ugye azt mondtam az előbb, de valójában a látogatásra gondoltam, és valószínűleg ezt is jelenti, hogy várakoznia kell, várakoztatja saját magát, mert hogy azok, amiben ő reménykedik, azok nem igazán úgy akarnak alakulni a dolgok, amit ő szeretne, és túlságosan sokat agyal, túlságosan sok minden van az, amit ő gondol. Hát sokszor vagyunk úgy, hogy így konkrétan előre meghatározunk eseményeket, cselekményeket, hogy ezt így, meg így, meg így legyen, és ha nem, akkor meg úgy lesz, és közben pedig elfeledkezünk arról, hogy tulajdonképpen semmi közünk nincsen ahhoz, hogy mi lesz, mert nem mi határozzuk meg, hanem az élet, a sors hozza elénk. Mi dönthetünk, hogy mit kezdünk vele, de maga az, hogy mit fog velünk történni, annak jó része már meg van tervezve. És itt, hát ő ezt nem tudja. Megnézzük még, hogy mit jelent itt a vágy. Mi az, amire ennyire vágyik? Itt lehetséges, hogy ő úgy gondolja, hogy valahogy úgy intézték az égiek, hogy ő nem jó emberbe szeretett bele. Vagy pedig olyannal szemben vannak benne vágyak, akit ő igazából az emberi elméjével nem akar. És emiatt aztán ő egy belső reklamációt él meg, reklamál az égiek felé, reklamál akár saját maga felé, hogy ez hogy van, meg miért így kellett, meg miért vele kell, hát lehetett volna más is, meg miért nem olyan. Tehát, hogy például, ha ez valakire irányul, akkor lehet benne ilyen reklamáció, hogy mit tudom én, miért nem szőke, miért nem karcsúbb, miért nem kövérebb, miért nem okosabb, miért nem nagyobb vagy kisebb egy-egy testrésze annak a másik személynek, tehát hogy olyan, minthogyha itt a vágyai neki ilyen szinten élné meg, már úgy érte, hogy így éli meg, hogy reklamál, hogy nem úgy teljesül, ahogy ő gondolja. Hát nem úgy. Igen, az élet már csak ilyen, hogy kívánunk, és ha nem jól kívánunk,
akkor nem úgy teljesül. Mondok erre egy példát, hogy amikor azt kívánja valaki, hogy ha van egy családja, van egy társa, hogy jaj, de jó lenne, hogyha ha olyan lenne, ha lenne valaki, aki engem úgy igazán szeretne, és közben ugye a társára gondol, de valójában ezt nem mondja el, és akkor ugye ez ahogy mondják, van, aki teremtő képességének éppen a teljében van, és megkap egy olyan szerelmet, aki ő szereti. Na de hát ő nem őt kívánta, hanem azt a másikat. És akkor erre szokta még a mondás mondani, hogy vigyázz, mit kívánsz, mert megkapod, és utána meg akkor jön ez az állapot, ami itt látható, hogy de hát én nem ezt akartam. Én mást akartam, én másra vágyom, és akkor jön a belső küzdelem. Na de hát az égiek azért egyrészt tudják, hogy mit kell nekünk kapni, másrészt meg, mint ahogy mondtam már többször, van humoruk, és hát pont úgy teljesítik, ahogyan kérjük. Pont azért, mert hogy ezzel lesz a legnagyobb leckénk. Megnézzük még itt a halált, hogy arról mit tudhatunk meg. Múltbeli szokásokon kellene nagyon jelentősen változtatni, és én úgy látom, hogy ennek eljött az ideje, hogy ezt így a sors kikényszeríti nálunk. Ezt többféle módon tudja megtenni, vagy nála pontosabban, ezt többféle módon tudják megtenni a sors, és hát lehet, hogy már ez a reklamáció is annak a része, hogy adott-e még alább is, tehát hogy nem mondd már meg, hogy mekkora legyen a derék bősége, meg nem mondd már meg, hogy milyen színű ruhát hordjon, majd ő elintézi, te meg örüljél, hogy szerethetsz, és téged szeretnek. Szóval, hogy ilyen módon például ilyen nagy átalakulás is lehetséges, és ezt a sors intézi, hogy ő neki valami olyan élethelyzetet hoz majd, hogy az ő szokásrendszerét a régiekhez képest átalakítsa. Megnézzük akkor, hogy gondol-e még rád, vagy hogyan gondol rád, vagy te rád gondol-e egyáltalán. Itt, amit láttunk azzal kapcsolatosan, úgyhogy a kérdés az, hogy ez a szeretett személy hogyan gondol a nézőre, milyen gondolatai vannak ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatosan, mit gondol róla. Mit gondol róla? Hát, úgy látom, hogy abban egészen biztos, hogy nektek valami láthatatlan kapcsolódás, láthatatlan kötelék van közöttetek. Abban is biztos, hogy sok olyan dolog, amit ő veszteségként élt meg, azt általad más megvilágításba került, és az is biztos, hogy a gondolataiban nagyon fontos szerepet tölt be, vagy szerepet kap azok a gondolatok, vagy elvárások, amit ő otthonról hozott, és hogy alakulnak a történések az életében, a veled kapcsolatos dolgok, ezek nem mindig pozitívok, hanem sokkal inkább megkérdőjeleződnek benne. De hát valószínűleg ezért is találkoztatok, mert a kapcsolatok zöme azért történik, hogy a másikat valamiféle gondolatra ébresszük, aztán vagy sikerül, vagy nem, tehát vagy a másik is azért jön a mi életünkbe, hogy bennünket elgondolkodtasson, aztán vagy elgondolkodtat, vagy önsajnálatba menekülünk. Itt is erről van szó, minden esetre veled kapcsolatosan úgy érzi, úgy gondolja, hogy kell valami mélyebb és nagyobb köteléknek lenni közöttetek, hiszen itt az égiek valahogy bekapcsolódtak a kettőtök kapcsolatába. Megnézzük itt a halált, hogy az mit jelent.
itt megint azt érzem belőle, hogy a sors fintora az, hogy te megjöttél az életébe, mert lehetséges, hogy van valami, amit ő másképp szeretne. Mint ahogy mondom, hogyha amikor ő azt a kívánságát megfogalmazta, hogy ami után te bejöttél az életébe, ő nem biztos, hogy rád gondolt, hanem ő valakire gondolt, és még lehet, hogy még mindig ott azzal hasonlít össze, és ebben kellene neki változni, és ez miatt érzi itt ezt a veszteséget, hogy de hát milyen jó lenne, hogyha az lenne ilyen, vagy az lenne olyan, vagy az lett volna ilyen, és most olyan, mintha még, ahogy veled kapcsolatosan gondolkodik, még mindig itt tart, hogy még azt a lett volna érzés is előjön benne, meg gondolat, de hát nem az van, hanem te vagy, viszont téged láthatóan szeret. Nem csak úgy kicsit, meg olyan kihasználósan, hanem pontosan, hogy milyen. De lehet olyan köztetek, lehet olyan dolgok, olyan szokások, olyan akármi, ami ő neki nem tetszik, amit ő inkább másképp szeretne, de lehet az, hogy más a kultúrátok, más a elmebeli különbségetek, más a hétköznapi szokásrendszeretek, és az, akihez mondjuk hasonlít, az meg ebből a szempontból nagyon is az ő kedvére való volt, csak egyébként meg másképp meg nem. És majd ebből valószínűleg neki rá kell döbbennie, ahogy neked is, hogy bizony ez azért szokott így történni, hogy bizonyos dolgokban ilyen nagyon különböző emberek találkoznak, hogy azt le kell egymáson mondjuk le kell meccselni, és akkor az úgy lesz jó, hogyha az úgy megtörténik, annak a gondolkodásmód megváltoztatása. Megnézzük még itt a bosszúságot. Itt, ugye, mint mondtam, hogy a családi mintákkal ütközik a kettőtök, vagy te szokásod, a te viselkedésed az ő családi mintájával ütközik, és reménykedik, hogy azért lesz ebben közeledés, lesz ebben finomodás, de egyelőre csak a nehézséget látja és a bosszúságot éli meg ezzel kapcsolatosan. Meg hát bőven benne van ez is, amit itt kapcsolódhat ehhez is, amit ott mondtam, hogy miért nem olyan, meg miért nem úgy, meg miért nem az. Tehát még itt hát ő neki van még ebben jócskán fejlődni való, gyökeresen átalakulni való dolog. Úgyhogy ennyit a veled kapcsolatos gondolatairól. És most megnézzük, hogy milyen érzések vannak benne irántad, mit érez ez a személy a néző iránt, mit érez ez a személy, a szeretett személy a néző iránt, mit érez a néző iránt. Hát itt mindenképpen egy kapcsolatnak a lezárása, a befejezése van az érzések előterében, az ő érzelemvilágának az előterében, és ennek ellenére középpontban meg te jöttél ki, tehát az is lehetséges, hogy ha itt például egy hármas kapcsolódásról van szó, akkor, amit az előbb is mondtam, hogy például, hogy abban a kapcsolatban, amit ő neki most le kellene zárni, abban mondja azt, hogy de hát ott miért nem ilyen az ottani társa, mint te. Hogy miért nem úgy viselkedik, mint te. Miért nem olyan okos, mint te.
és ezért is van az, hogy az a kapcsolat előbbre van a gondolat világában, viszont te vagy a középpontban, stabilan, és az is lehet, hogy ez a fajta önvád is benne van, mint ahogy az előbb is látszott itt, hogy ilyen önvádat is megélhet, hogy talán, hogy túl sokat gondol rá, talán túlságosan is te jelented a mércét a számára, ezért aztán ő nem tudja azt a másik kapcsolatot objektíven szemlélni. Megnézzük még azt a bírót. Hú, de nagyon fél változástól. Még ami eszembe jutott, hogyha nem hármas kapcsolódásról van szó, akkor a kettőtök hosszú távú elköteleződése van, vagy okoz benne bizonytalanságot, és az amiatt van benne tulajdonképpen ez a félelem is, hogy neki ehhez hatalmas változáson kell keresztül mennie, hogy neki ez nagyon, tehát ő neki magának kell nagyon megváltoznia, és akkor ezt ő nem biztos, hogy egyelőre be tudja vállalni, mert hogy itt akkor az ő komfortzónáját kell nagyon elhagyni, az ő szokásrendszerét kell nagyon megváltoztatni, és ezt nem bírja egyelőre, ezt nem bírja elfogadni magában, még egyelőre nem tudja magáévá tenni, tehát el se tudja képzelni azt, hogy ezt hogy lehet. Tehát, hogy képzeljétek el, hogy mit tudom én, 40 évet ugyanabban a házban éltek le, és akkor egyszer csak azt mondják, hogy költözés van. Hát mindegy, hogy kívülről mondják, vagy belülről, a lényeg az, hogy azt mondják, hogy akkor indulás van. Ez borzasztó nehéz, viszont egy dolgot kell tudnunk, hogy amikor ezt mondják, hogy költözés van, akkor nekünk költözni kell. Nem azért, mert rosszak voltunk, hanem azért, mert ez a feladatunk, az egyik életfeladatunk. Például amit szeptemberben indítok, Orion Csillagda néven, ez az asztrológiával, önmegértési asztrológiát, ebben ilyeneket nézzünk meg, hogy vannak ilyenre utaló jelek, akinek nagyon domináns a 4-es háza, vagy a rákjegye, vagy a 2 együtt, meg pláne esetleg ráadásul leszálló holdcsomóval, na hát az ki se lehet robbantani onnan, már pedig neki ez a dolga. És ezek a feladatok ott így vannak oda bekódolva mondjuk, és ezeket lehet megfejteni, és tudjuk akkor, hogy mint ahogy most is elmondom, hogy neki itt ez a feladata, és ha elfogadjuk, és itt alapvetés, hogy elfogadjuk azt, hogy az életünk bizonyos dolgai többnyire meg van tervezve, mi dönthetünk azt, hogy mikor. Biztos például neki is voltak már korábban lehetőségei, hogy önként dönthetett volna arról, hogy kilépjen abból a komfortzónából, ahol van, de akkor valószínűleg még úgy döntött, hogy nem. És akkor egyszer, vagy most megint úgy látszik, hogy döntenie kellene, hát most, ha megint nem, akkor jön a következő fokozat, amikor az égiek nem kérdeznek, hanem dobják. És akkor utána megreklamálunk, hogy jaj, milyen rossz a sors én hozzám, pedig volt már előtte 2-3 lehetőségünk a változtatásra, csak mi úgy döntöttünk, hogy nem. Na hát ilyeneket is lehet megérteni saját magunkkal kapcsolatosan, én legalábbis erre törekszem, úgyhogy aki ilyenbe bele szeretne vágni, akkor a kérdőívet azt még kitöltheti, az végig itt van a leírásban, és csatlakozhat ehhez az egészhez, hogy jobban megértse azt, hogy mi történik az életében. Őnek is nagyon jó lenne, de hát nem csak a sajátunkban, hanem a másikét is megérthetjük majd később, ha már elég sok tudást összeszedtünk abban magunkkal kapcsolatban. Megnézzük még itt ezt a szomorúságot.
nagyon szeretne egy érzelmi megújulást, azt, hogy az élete úgy az érzelmeken alapulva újuljon meg, viszont ennek szinte nulla esélyét látja. És hiába, mondtam, te vagy neki az, aki a középpontja, az érzelmei, az élete középpontjában van, stabilan ott vagy, de mégis úgy látszik, hogy pillanatnyilag ezt elképzelhetetlennek tartja, mert nem akar változtatni. Megnézzük akkor, hogy fog-e. Attól, hogy nem akar, hogy fog-e. Úgyhogy fog-e a következő néhány napban, legfeljebb egy hétben valamit változtatni, vagy mi fog történni, úgyhogy a kérdés az, hogy ez a szeretett személy és a nézők között hogyan alakul a kapcsolat a következő néhány napban, legfeljebb egy hétben, hogyan alakul az ő kapcsolódásuk. Hogyan alakul az ő kapcsolatuk. Hát, úgy látom, hogy itt ábrándozás lesz arról, hogy találkoztok, együtt lesztek, milyen jó lesz, jaj, de jó lesz. Viszont továbbra is itt van a függőségtől való félelem. Megnézzük, hogy mi ez. Mi ez a hamisság. A függőség az anyagiakhoz való merev ragaszkodás, az anyagiaknak a túlzott fontossága, az, ami őt valószínűleg lebilincselte, oda láncolta valahova, az ő komfortzónájába, amit az előbb láttunk, hogy nem akar még elhagyni. Itt tovább nő majd benne ezek a kétségek, tovább nő majd benne az, hogy mi legyen, hogy legyen, akár az is lehet, hogy tovább nő neki a problémája. Tehát ahogy mondtam, hogy feszítik a húrt, hogy egy idő után pattanjon el. Nézzük még a látogatást, hogy lesz-e vajon itt, hogy mit tudhatunk meg erről. Úgy látszik, hogy ő legfeljebb úgy gondolja, hogy ha az ő anyagi dolgai rendeződnének, akkor lehetne látogatás is, és erre nem sok esély van, úgyhogy itt nem tudnak sok mindennel bíztatni, de azzal igen, hogyha ennek a személynek ilyen időszaka van most, az azt jelenti, hogy ebből ő sokkal pozitívabban fog kijönni, mint ahogy korábban voltatok. Az ő személyes fejlődése biztos, hogy ez meg fog látszani, és akár a kettőtök kapcsolatában is biztosan lesz jele, és nem kifejezetten most, hanem hosszú távon gondolom. Köszönöm, hogy itt vagytok és megnéztétek a videót, és köszönöm, hogyha kommenteltek, ha megírjátok, hogy mit gondoltok. Köszönöm a lájkot, a feliratkozást, és mint ahogy mondtam, a leírásban megtaláljátok a kapcsolódást az önmegértési asztrológiához, ahol kifejezetten arra helyezzük a hangsúlyt, hogy értsük már meg, hogy mi történik az életünkben, illetve hogyha valaki egyéni konzultációt szeretne, akkor az elérhetőségemet is megtaláljátok a leírásban, és ott meg az első kommentben is, és akkor ott tudtok kapcsolódni hozzám. Júniusban, nem ott tartunk, augusztus 20-án megy ki a levél, a linkkel, az oldalnak, a weboldalnak a linkjével, ahol ez az önmegértési asztrológiáról minden is megtalálható lesz, az, hogy milyen csomagok, mennyibe kerülnek, hogy képzelem, hogy terveztem el, mire kaphattok választ, szóval minden, elég sokat dolgozom azzal a weboldallal, de most már lassan kész vagyok vele, úgyhogy most már csak a jelentkezési lapokat és egyéb dolgokat kell megcsináljam, úgyhogy ez így menni fog csütörtök reggel. Hát mindenkit szeretettel várok, itt is, mármint a következő videónál, ott is,
az e-maileknél, a szeptember 3-a ingyen is, webináron is, úgyhogy amíg nem találkozunk valahol, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!